Sziasztok, Péter vagyok, és ismét egy billentyűzet teszt következik. A csatornán már volt a Q2, tehát a Keychronnak a Q szériája már egyszer ki lett elemezve, de most saját használatra beszereztem egy Q0-át, ami annyira különleges, hogy igazából úgy voltam vele, hogy megérdemel egy külön videót. Lássuk is! A Q0 már egy ideje tervben volt, ugyanis hogyha tesztelésre kaptam egy billentyűzetet, akkor ugye a K4-et mindig félre kellett tenni, és a tesztbillentyűn nem feltétlenül volt numerikus numpad rész, és hát igazából ez nekem hiányzott, főleg, hogyha dolgoznom kellett. Ilyenkor vissza kellett tenni a K4-et, stb. Tehát egy kínlódás volt. Szóval úgy döntöttem, hogy veszek egy különálló numpadot, és ez lett ugye a Q0. A dobozt kézbe véve láthatjuk, hogy a szokásos fekete szín dominál rajta, azt kinyitva belül habszivacsok között megtaláljuk a kisméretű numpadot. A numpadot eltávolítva alatta különböző papíros rész leírás található, illetve pár szerszám. Szerencsére a switch kiszedő szerszám itt továbbra is fémből készült, de kapunk még egy csavarhúzót, illetve egy keycap eltávolítót is. Kezdjük is rögtön ezzel a kis numpaddal. Az eszköznek a súlya 510 g, tehát közel van a fél kilóhoz. A több mint fél kilós súly annak köszönhető, hogy a teljes billentyűzet alap alumínium, amit CNC-vel megmunkáltak, és ennek bizony ennyinek illik lennie, hiszen a fémnek kell, hogy úgymond súlya legyen, és ez itt meg is jelenik. A méretei az eszköznek 128 mm hosszú, 88 mm széles, elől 18 mm magas és 29 mm hátul, keycapek nélkül. A billentyűzet magassága nem állítható, és a méretei miatt ugye a billentyűzetek többségéhez aránylag jól passzol, de értelem szerint a Q szériához készítették, de a K széria mellett sem látszik olyan nagyon nagy eltérés. Ez a Q szériás termék is háromféle színben kapható alapból, ez a Silver Grey, a Navy Blue és a videóban is látható Carbon Black. Ebben a Q0-ás numpadban sajnos a hagyományos Tremont kialakítás van, és nem a Double Gasket design kapott helyet, mint a többi Q szériás termékben. A döntés talán a kis mérettel és a költségcsökkentéssel magyarázható. A billentyűzetben szerencsére már itt is gyárilag megtalálható a különböző szivacsok, amik ténylegesen remekül tompítják a gépelési hangokat. Ami mindenkinek feltűnt szerintem a videót nézve, a plusznak számító felső gombsor, ami nem minden numpadon található meg, szerencsére itt igen. Ezekre a gombokra gyakorlatilag bármit rá tudunk programozni, akár a hangerőcsökkentést és növelést, vagy éppen a gép leállítást, vagy egy program indítását, amit csak szeretnénk. A billentyűzet hátoldalán találjuk az USB-C portot, ahová a billentyűzet kábelét tudjuk csatlakoztatni. Fontos megjegyezni, hogy a Q-szériás billentyűzet csak kábelről működik, a vezeték nélküliséget nem támogatja. A szőtt USB kábel alapból mindkét vége USB-C kialakítású, azonban kapunk egy átalakítót, amivel tudunk a hagyományosnak mondható USB-A-hoz is csatlakozni. A termék itt is támogatja az 1000 Hz-es polling rate-et, szóval ha valaki játékra használná ezt a numpadot, megteheti, nem fogja hátrány érni. A billentyűzet természetesen itt is cserélhető switches, hotswap-es, tehát olyan switchet építünk bele, amilyet akarunk, és azokat gyorsan forrasztás nélkül képesek vagyunk bármikor kicserélni. A Q szériára jellemzően itt is déli irányba néző RGB világítást kapunk. A világítás teljesen testre szabható, továbbra is 18 féle színjáték áll rendelkezésre, amelyeket értelem szerint mind sebességben, mind fényerőben és mind színkeverésben lehetőségünk van módosítani. Ez mindegyike több fokozatban állítható, tehát akinek fontos az RGB, az továbbra is itt megtalálja a számításait. Illetve a VIA program segítségével képesek vagyunk a fényt is beállítani, szabályozni, tehát akár valamelyest hozzá is hangolhatjuk egy másik billentyűzethez a numpadunk fényeit.
A stabilizátorok itt is kicsavarozhatóak, cserélhetőek, a nagy gombok, mint például a 0 és az Enter nagyon finoman járnak, jó érzés használni őket. A nyílt forráskódú via segítségével gyakorlatilag teljesen testre szabhatjuk ezt a numpadot. Beállíthatjuk a különböző makrókat, totálisan személyre szabhatjuk a világítást, és ahogy említettem, például a numpad felső sorát, gombsorát szintén úgy állítjuk be, ahogy az nekünk tetszik, de akár bármelyik gombot átállíthatjuk, szóval ezzel a teljes működését is megváltoztathatjuk a numpadnak. Most pedig térjünk rá a switchekre, mint mondtam, a HotSwap itt is adott, és tetszésünk szerint építhetünk bele bármilyen switchet. A billentyűzet támogatja a 3 és 5 pines megoldásokat is. De hallgassuk is meg, hogy hogyan szólnak a Gateron G Pro redek, amik ugye előrekentek itt a Q0-ban. Szerintem nagyon nagy meglepetés senkit nem ért. Ismét bebizonyosodott, hogy a Keychron a Q-szériával egy remek mechanikus billentyűzetet tett le az asztalra. Gyönyörű a hangja, és továbbra is nagyon csendes ez a termékük is. A billentyűzet sapkák OSA profilak és Double Shot PBT, akárcsak a többi Q-szériás terméknél. A kupakok sima felületűek, jó tapintásúak, de néha mintha gyűjtenék az új lenyomatot, ez valószínűleg a sima felületnek köszönhető. Itt a videó végén már csak az összegzés van hátra. Szerintem senki nem fog meglepődni, hogyha azt mondom, hogy a Keychronnak a K0-ás terméke abszolút beváltotta a hozzáfűzött reményeimet. Lehetővé teszi, hogy ne kelljen lemondanom a numpad kényelmi szolgáltatásairól akkor, hogyha más billentyűzetet használok, illetve ez a teljesen személyre szabható dolog, az, hogy egy másik layeren gyakorlatilag egy médiakezelő felületet tudok létrehozni, ez szintén nagyon szimpatikus volt számomra. Ugyanakkor szintén nem lesz meglepő, nagyon jó volt az anyaghasználat, nagyon jó a gépelési élmény, de azt hiszem ez el is várható a Q-szériás termékektől, szóval ez olyan nagy meglepetést nem hozott. Ha megtetszett ez a numpad, és nem szeretnél hetekig várni, hogy megérkezzen Kínából, hanem rögtön magyar raktárról szeretnél egy ilyet, akkor az Afterhours oldalán megtalálod a neked tetsző Q0-át. Na meg továbbra is van Q1, Q2, Q3 is náluk, de kapható már a Q5 és Q6 is. Ne felejtjétek a vásárlásnál használni a kódot, hogy kedvezményesebb áron jussatok hozzá ehhez a termékhez. A videó leírásában megtaláljátok a vásárláshoz szükséges információkat. Ennyi lett volna ez a kis apróság a Q0. Remélem tetszett a videó, és hát persze jön a nagy kérdés, hogy mi van a numpad mellett. Ez majd a következő videóban kiderül. Természetesen ott is egy új billentyűzet lett beújítva, de ezt eltesszük majd a következő hétre, majd megnézzük akkor, hogy mi jutott a numpad mellé. Köszönöm a figyelmet, találkozunk legközelebb is, sziasztok!